Köszöntöm Önöket, ez itt a Metszet. Nemrégiben Marosvásárhelyen járt az Európai Néppárt Alapítványának, az Európai Tanulmányok Központjának az igazgatója, Tomi Huhtanen. A központ nemrégen, idén májusban fogadta tagjai közé a Kóskároly Akadémiát, amely az RMDSZ háttérintézménye. Tomi Huhtanennel ez alkalomból készített interjút Korondi Kinga a központról, az uniós válságról és természetesen a román belpolitikáról. Mai adásunkban rendhagyó módon ezt láthatják. Nézőink nem igen tudják, hogy egészen pontosan mit is jelent a CES, vagyis az Európai Tanulmányok Központ. Megtenni, hogy bemutatja nekünk? With great pleasure. The Center for European Studies is the political foundation and think tank of the European People's Party. Örömmel, az Európai Tanulmányok Központ egy politikai alapítvány, az Európai Néppárt think tankje, vagyis agytrösztje. Mint tudják, az Európai Néppárt a legnagyobb politikai mozgalom Európában. 75 párt a tagja, köztük az RMDSZ is. Vagyis tulajdonképpen a központ az Európai Néppártnak az agytrösztje. A legutóbbi közgyűlésünkön felvettük tagjaink közé a Kóskároly Akadémiát, és már el is kezdtük a közös tevékenységet. Itt Romániában is ezt jól példázza, hogy éppen ma lesz a megnyitója az EU tábornak, amit idén közösen szerveztünk. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy előadást tarthatok ott, majd beszélgethetek és vitázhatok a résztvevőkkel. University of the Academy, and it will be organized in cooperation with the Center for European Studies, and it's my great pleasure then to address the audience and have the debate with the people. Melyek ennek az intézménynek a legfontosabb célkitűzései? The main purpose of the Center for European Studies is az Európai Tanulmányok Központ legfontosabb célkitűzése a jobb-közép gondolkodás és eszmék népszerűsítése. Ezt mondhatnám, ha nagy vonalakban akarnám meghatározni, de a gyakorlatban alapvetően háromféle tevékenységünk van. Kutatásra, politikai eseményekre, illetve konferenciákra összpontosítunk Európa szerte. Vagyis kutatás, konferencia is természetesen kiadványokat adunk ki, ami szintén köthető a Kóskároly Akadémiához. Csak hogy néhány példát mondjak, nemrég megszerveztük a Transatlanti konferenciát Washingtonban, és itt Európában évente megszervezzük a gazdasági ötletek fórumát, kezdve Madridtól Londonban, Dublinban és jövőre Helsinkiben. A Kóskároly Akadémia tagsága révén részt fog venni ezekben a tevékenységekben, amit örömmel várunk. Azt mondhatnánk tehát, hogy az Európai Tanulmányok Központja tulajdonképpen eszméket terjeszt. Exactly. Center-right ideas, basically in our cooperation, basically we work with the three different levels. Igen, pontosan, jobb-közép elképzeléseket. Alapvetően mi három szinten dolgozunk. Elsősorban a párton belül, az Európai Néppártnak mi adunk ötleteket, támogatjuk őket. Ugyanakkor részt veszünk a programalkotói munkában is. Emellett van 25 tagunk, és igyekszünk népszerűsíteni a mi hálózatunkat is, különböző projekteket támogatunk. Továbbá a politikai vitákban igyekszünk megismertetni a mi álláspontunkat. Például 2009-ben telbarro.eu címmel webalapú kampányt szerveztünk Barroso újraválasztására, amelyen több mint 129 000 vettek részt. Project called telbarroso.eu. It's a big online project where we had more than 120,000 participants, and so on. Mit jelent az Európai Tanulmányok Központ számára az, hogy a Kóskároly Akadémia révén olyan szervezettel bővül tagjainak sora, amelynek tevékenységében meghatározó elem a kisebbségek jogainak védelme? Mit gondol erről? I think it's very valid contribution what Kóskároly Foundation can offer, especially on the minority issues. Azt gondolom, hogy amit a Kóskároly Akadémia nyújthat, különösen kisebbségi kérdésekben, az helyén való, hiszen Európa lakosságának 10%-a valamilyen kisebbséghez tartozik. El kell mondanom, hogy az Európai Tanulmányok Központ etikai értékekre és vallási hovatartozásra vonatkozó kérdések kutatására is összpontosít, és hát az értékek kérdése igen szorosan kötődik a kisebbségek kérdéséhez. Tehát ebben például a Kóskároly Akadémia jelentős segítséget nyújthat. I think that in that discussion, Kóskároly Foundation can contribute greatly. Van-e olyan tagjuk, amely hasonlónak mondható a Kóskároly Akadémiához?
Mondhatjuk, hogy van hasonló Spanyolországban, igaz bár a tevékenysége némiképp hasonló, annak igen különböző a dinamikája és más a vita. Spanyolországban az Európai Néppártnak 2 tagja van, egyike ezek közül a katalán párt, amelynek szintén van egy alapítványa. Ez is aktív tagja az Európai Tanulmányok Központnak, akik részt vesznek a kutatásainkban, régiós kérdésekben. Ez nem ugyanaz, mint a kisebbségi jogok, hiszen más a megközelítés, de a régiós és identitásra vonatkozó témakörök igen fontosak számunkra. The kind of the regional policies and the issues of identity are very central for them. Csak kíváncsiságból kérdem, hogyan kezdődik egy ilyen együttműködés? Önök keresik meg a Kós Károly Akadémiát, vagy fordítva? I think the Democratic Alliance of Hungary in Romania is actually very old and active member. Az RMDSZ egy régi és igen aktív tagja az Európai Néppártnak, ha jól tudom, már a 90-es évek végén taggá váltak. Tulajdonképpen ami történik az, hogy az Európai Néppárt és az Európai Tanulmányok Központnak ugyanaz a személy az elnöke, Wilfried Martens úr, vagyis ő maga épített ki kapcsolatokat az RMDSZ-szel már régen, úgyhogy fel sem merült az, hogy ki kezdte az együttműködést. Ez a fejlődés természetes útja volt, és hát azt hiszem, hogy ez egy nagyszerű együttműködés. So there's not really who make the first such system. I think this is a natural development, and I think it's great to have this cooperation. Mi az a hozzáadott érték, amit a Kós Károly Akadémia nyújtani tud az Európai Tanulmányok Központnak? I think Kós Károly can find excellent platform. Azt hiszem, hogy a Kós Károly Akadémia megtalálhatja azt a nagyszerű platformot, ami a saját kutatásaihoz, eszméjéhez vagy vitáihoz szükséges. Mert az alapító tagjaink révén az Európai Tanulmányok Központ Oszlótól Athénig és Helsinkitől Lisszabonig elér mindent, tehát a Kós Károly Akadémiának is könnyebb lesz tematizálni, vagy nyilvánosságra hozni a kutatási eredményeit és vitát nyitani azokról. Azt gondolom, hogy az intézményünk tagjának lenni nagyszerű lehetőséget jelent, hogy európai mértékkel mérve láthatóbbá váljon. Gives an excellent possibility to have wider visibility in wide European scale. Míg a 90-es években Európa jobban figyelt Közép-Kelet-Európára, igazabban akkor háborús övezet is volt, mostanra az őshonos kisebbségek kérdése lekerült a napirendről. Miben látja ennek okait? Yeah, well, there's a question of perception. In fact, if you really go back in the European Union, in the very beginning, the whole issue of minority was not much actually touched. In fact, in the concept of the European Union, in the beginning, it was rather thought that it was issue of the nation state to deal with the minorities and find different ways to develop those relations. Ez tulajdonképpen érzékelés kérdése. Ha valóban visszatekintünk az Unióban a kezdetekkor, a kisebbség kérdése nemigen merült felszínre. Az egységes Európában az elején azt gondolták, hogy a kisebbség kérdésével a nemzetállamoknak kell foglalkozniuk, és nekik kell kialakítaniuk a megfelelő kapcsolatokat. Mindazonáltal, ha őszinték akarunk lenni, a jugoszláv háború világossá tette, hogy a kisebbségi és etnikai kérdések figyelmen kívül hagyása, vagy az irányítás és a nemzetközi figyelem nélkülözése negatív hatást tud kiváltani, és regionálisan, illetve azon túlmenően is igen komoly következményei lehetnek. Így aztán az Európai Bizottság együttműködési szervezete és az Európai Tanács kidolgozták a kisebbségek jogaira vonatkozó dokumentumokat. Vagyis úgy tűnhet mindenkinek, hogy jobban figyelnek a kisebbségi kérdésekre. Ami a tagságot illeti, ott pontos kitételek vannak, amelyek a kisebbségek jogaira vonatkoznak. A koppenhágai kritériumok, amelyek bármely ország csatlakozásának feltételei, most a Törökország csatlakozásáról szóló tárgyalásokkor váltak időszerűvé. A kisebbségi csomag része ennek a nagyobb feltételrendszernek, és feltételezem, hogy Románia csatlakozásakor is sok vita volt erről. Most azonban, hogy Románia uniós taggá vált, alapfeltevés, hogy teljesíti-e ezeket a feltételeket. A következő lépés a Lisszaboni szerződés, mert a kisebbségi jogok nem szerepeltek az előző alapokmányban, de az alapvető jogok chartája most már része, vagyis kijelenthetjük, hogy jogi értelemben rendben vannak a kisebbségi kérdések. Ehhez
hozzátenném még azt is, hogy a bécsi székhelyű Európai Unió alapjogi ügynöksége is igen aktív, valamint az Európai Parlamentben az RMDSZ tevékenységén túlmenően létezik az interparlamentáris csoport, amely szintén kisebbségi kérdésekkel foglalkozik. Szélesen értelmezve tehát az Európai Néppártban, aminek az RMDSZ is tagja, mindig is központi kérdés volt a kisebbségi jog, és ebben jelentős szerepe van magának az RMDSZ-nek is. And also in the European Parliament, apart from the MEPs of the Democratic Alliance, you have intergroup of the members of the European Parliament who are focusing on these minority issues. And if I can conclude also in the wide European scale, of course, the European People's Party, which is the family, comes from the same family as the Democratic Alliance. The issue of the minorities has been always very central. Much thanks to also for the active approach of the Democratic Alliance on the EPP or in the EPP. Hogyan látja az Európai Unió jövőjét? Az euróválság strukturális problémákat tárt fel az unió működésében. Meg lesz a kellő bölcsesség és akarat az európai vezetőkben, hogy átalakítsák az EU-t, hogy a szolidaritásért cserében a tagállamok szuverenitást adjanak fel? Tudja, ez a pénzről szól. It's about money. Yes. Well, Kinga, we could spend whole evening here discussing about the euro crisis because that's what people are doing in the European scale. But I would say only maybe three things, especially on the issue of the sovereignty. I think what has to be seen, and in fact, with all the skepticism and all the negative news and all the words. Nos, egy egész estét tölthetnénk el és beszélgethetnénk az euróválságról. Láthatjuk, hogy egész Európa ezt teszi. Azt hiszem, hogy talán 3 dologról kell beszélnünk, különösen a szuverenitás összefüggésében. Mindenek előtt minden szkepticizmussal és negativizmussal együtt látnunk kell, hogy az Unió tulajdonképpen integráció és fejlesztés terén nagy előrelépéseket tesz. Ezek közül a lépések közül nagyon sokat már korábban, a 90-es években meg kellett volna tenni, de csak most sikerült előrelépni, ráadásul igen rövid idő alatt. Természetesen ez feszültségekkel és különböző reakciókkal jár a tagországokban, de meggyőződésem, hogy jelentős előrelépés történt ezekben az ügyekben. Másodszorban látnunk kell, hogy igaz ugyan, hogy az Unió adja a keretet, de a válság ezt meghaladja. A nemzetállamok is kétféle kihívással szembesülnek. Egyfelől ott a globalizáció, és itt kiemelném, hogy az Európai Néppárt és az Európai Tanulmányok Központ szemléletében a globalizáció tulajdonképpen egy lehetőség. Tény azonban, hogy a kihívások és a kulcstémák annyira megváltoztak, hogy a nemzetállamok már nem tudnak a korábban megszokott módon válaszokat adni. Másfelől azt gondolom, hogy a gazdaságtörténetnek egy olyan időszakában vagyunk, amikor ez a fajta adósságvezérelt növekedés véget ér, és most teljesen világos, hogy a továbbiakban csak a reform, az uniós szinten is működőképes közös piac, és persze a nemzetközi kereskedelem valósíthatja meg a növekedést. Ezeket kell kiemelnem, mint alapvető, legalábbis számunkra lehetséges megoldások. Harmadsorban, mint egy összefoglalásként az euróválság kérdésére reflektálnék, meg kell próbálni nagyon pozitívan értelmezni, olyan értelemben, hogyha megpróbáljuk ezt keresztülvinni 1-2 éven belül, mert valahol, valamikor egy adott időpontban, Olaszországban, meg Spanyolországban az áldozatokkal járó reformoknak meg kell hozniuk az eredményeket. És ha sikerült ezt végrehajtani, történelmi szemlélettel tekintve, igen rövid idő alatt, vagyis néhány év alatt, akkor jobb lesz. Utána a válságot követően megerősödve magabiztosan az Unióban vetett nagyobb bizalommal haladhatunk a jövőbe. And I'm sure that if we manage now this very relatively in history very short period of time, this couple of years, and when the growth starts to kick in and things look better, then we have gone through crisis and we can be more confident about ourselves, more confident about the Union and more confident about the Euro and the prosperity of our future. Egyes politikusok szerint igen gyorsan kell cselekednünk, és alig 3 hónapunk van hátra, hogy megoldást találjunk. Igaz ez? Nem igaz? Valóban sietnünk kell? I think there's no time to lose. I think that the last summit concludes results already. Úgy gondolom, hogy nincs vesztegetni való időnk. A legutóbbi csúcs találkozón megszületett a megoldás, megvan az irány, amerre el kell indulnunk, tehát nagyon világos, hogy nincs miért időt vesztegetnünk. Mindazonáltal
által, hogy csak egy hasonló példát mondjak. Most a nyári szabadságolások előtt vagyunk néhány héttel. Ha visszaemlékezünk, egy évvel ezelőtt tárgyaltuk Görögország esetét, és nagyon éles vita volt erről a legmagasabb szinteken, de akár a médiában is, hogy az ég ránk szakad-e a nyár folyamán. Azt hiszem, hogy a legutóbbi döntésekkel némi időt nyertünk, de nyilvánvalóan előre kell lépnünk az integrációban, meg kell próbálni a pénzügyi uniót és elérni a politikai egységet. Ez nem lesz könnyű, lesznek ellentmondások, vita dél és észak között, azok között, akiknek többet kell fizetniük, és azok között, akiknek kevesebbet, és az érintett népek ezt a kérdést igen különbözőképpen fogják látni, de én nagyon optimista vagyok. Úgy tűnik, hogy ön sok minden egyéb mellett rendszeresen figyelemmel követi a román belügyeket is. Kérem, mondja el, mit gondol. Távolodunk a demokráciától, vagy csak éppen lendületesen változik a helyzet? I think I have to be a little bit careful also what I say. As you said very well, the situation is developing now as we speak by hour. I think in the EPP family in general, I just refer what. Azt hiszem, nagyon oda kell figyelni, hogy mit mondok, hiszen a helyzet óráról órára változik. Ami a néppárti családot illeti, ahogyan azt a vezetőség is jelezte már, a helyzet nem pozitív irányba változik. Azt gondolom, hogy a jelenlegi kormányfő úgy érzi, vagy legalábbis ezt a hatást kelti, az EU határain kívül, hogy megpróbálja megkaparintani a hatalmat az országban, meglehetősen gyorsan és agresszíven. Azt hiszem, hogy az ország stabilitása és az intézményekbe vetett bizalom nagyon fontos, ezért mindenképp be kell tartsák azokat az eljárásokat és szabályokat, amelyek éppen érvényben vannak. Nem szabad felhasználniuk az első adódó alkalmat arra, hogy megváltoztassák a játékszabályokat csak azért, hogy elérjék a kitűzött céljaikat. Rövidre fogva tehát azt gondolom, hogy a dolgok nem jó irányba haladnak. A demokrácia elveit be kell tartani, a szabályokat és játékszabályokat be kell tartani, és ebben nem lehetnek kétségeink. Ezt hangoztatták az unió képviselői is minden szinten. Following those democratic principles is to follow also procedures and no any doubt on that. And this has been expressed actually in many levels of the European decision making during the last hours. Mit gondol, hatalomátvétel történik nem hagyományos módszerrel, valamiféle államcsíny, vagy inkább csak hatalmi harcnak nevezhetjük? I think I would refer what first of all, I'm not legal expert on Romanian constitutional law and its respective interpretations. Nem vagyok jogász vagy szakértő, hogy a történéseket ilyenként értékelni tudjam, de például a nép ügyvédjének menesztése, nem vagyok benne biztos, hogy ez a helyes kifejezés, de tudja, hogy miről beszélek. A minimum, ami elmondható, hogy itt túl messzire mentek, hiszen a demokrácia és a jogállamiság alapvető eleme a szabályok és az eljárások követése. And that's, I think, the basic principal elements of the respect of the judicial system is to respect the procedures and follow the procedures from that point of view. Mi lehet az unió válasza? Mit tehet az unió? We can see. We can actually see in the European, if you think, without saying any names, but in the three, four last months, there have been a lot of... Anélkül, hogy neveket mondanánk, láthatjuk, hogy az elmúlt 3-4 hónapban sok vita folyt erről. Az alkotmánymódosításokról, az intézményi reformokról, az új rendelkezésekről és azok végrehajtásáról. Ebben az összefüggésben számos biztos állást foglalt, és bizonyos vagyok afelől, hogy semmit sem fognak elkapkodni. Már kifejezték aggodalmukat, és bármit tesznek előtte, jól megvizsgálják az adott helyzetet és döntéseik várható következményeit, és nem utolsó sorban törvényességét. Summa summarum az uniós vezetők, legalábbis az én csoportomban kijelentették, hogy nem történhet semmi törvénytelenség, és a román belpolitika történéseit figyelemmel fogják követni Európa különböző szegleteiből. To be very clear that no illegalities would be executed, and also the expression that the situation in Romania will be now followed closely from the different corners of the Europe.
We are preparing for Congress of EPP in Bucharest. Yes. As we know, we'll adopt a new political program and we'll renew its leaders. Az Európai Néppárt kongresszusára készülünk, amelyet Bukarestben tartanak. Köztudott, hogy ezen elfogadják az új politikai alapprogramot, és tisztújítás is lesz. Az alapdokumentum kidolgozásában az RMDSZ már hónapok óta részt vesz. A fő célkitűzésük, hogy egy egész fejezetet az őshonos kisebbségek jogainak szenteljenek. Van rá esély, hogy ez sikerüljön? Is it a good chance to succeed? What I know for sure is that first of all about this writing of the EPP. Amit biztosan tudok, hogy készül ez a dokumentum, amit platformnak neveznek, és ennek a kidolgozásában az RMDSZ igencsak aktív volt. Involved and at the moment Igencsak érdekelt volt. Exactly, and it's very actively involved. I know. Pontosan, és ezért igen aktívan bekapcsolódott. Ennek is köszönhetően számos szövegrész már bekerült a dokumentumba, de nem csak az RMDSZ miatt. Természetesen az RMDSZ-nek mindig vannak lényeges érvei, de ez a kérdés az EPP politikájának amúgy is része, ahogyan erről már korábban beszéltem. Tehát biztosra vehető, hogy lesz egy rész, ami kisebbségi kérdésekkel, kisebbségi értékekkel, azok fontosságával, viszonyaival, gazdasági és egyéb vetületeivel, az egyének jólétével fog foglalkozni. Dealing with the mineral rights, its importance and its relation to different economic and social aspects of the welfare of the individuals. Utolsó kérdésként, ha van valami, amit el szeretne mondani, de nem került rá eddig alkalom, akkor most elmondhatja. No, I think I just would like to express my gratitude that the Koskaroli Foundation and the Nem hiszem, azt gondolom, hogy ki kell fejeznem köszönetemet, hogy a Kós Károly Akadémia az RMDSZ-szel együtt részt vesz az Európai Tanulmányi Központ munkájában, és nagyon várom a nyári egyetemet meg a vitát, amire hamarosan sor kerül. Nagy várakozással tekintek a további közös munka elé, és minden nézőjüknek kívánom, hogy a politikai helyzet jó irányba változzon, hogy a politikai élet újra stabilá váljon ebben az országban, és persze kellemes nyarat kívánok. Enhances the stability of the political life of this country, and I would like to wish you a happy summer. Okay, thank you. Köszönöm az idejét és a türelmét. Thank you. Mára búcsúzunk, jövő héten a magyarság parlamenti képviseletének esélyeiről lesz szó. Tartsanak velünk akkor is, ha észrevételük vagy kérdésük van, írjanak bizalommal a metszet@erdély.tv címre. Viszontlátásra!